Most mentünk egy állomás bordé mellett, ott mit lehet találni, illetve ki szokott ott menni? Hát ott található fönt a rendelkező asztal, és éppen aktuálisan a menetirányító tartózkodik ott, hogyha ez szükséges. És hány vonat közlekedhet ezen a pályán maximum? Illetve milyen hosszú a pálya? A pálya, ha jól emlékszem, ebben nem vagyok teljes mértékben biztos, olyan 300 méter körül van, és hát vonatot hányat tud kezelni? Mármint hát ez igazából a biztosító berendezéstől függ. Hát egy 3-4-et biztosan. Tehát egyszerre kint az állomáson kívül részen 2, maximum 3 vonat tartózkodhat, de igazándiból 2, és akkor az állomáson még egy, tehát 3-4-et biztonsággal tud kezelni. Itt most egy alagút, tehát behúzzuk a mikrofont. Következik egy átjáró, mielőtt mindig egy hosszú sípjelzést kell adni, figyelmeztető jelzésként, és erre tábla is figyelmeztetett. Itt látunk nagyon sok közlekedőt, illetve átmegy útszakaszon is a vasút. Milyen táblák vonatkoznak a közlekedőkre, illetve milyen terelések? Hát egy fénysorompó van az átjárókban felszerelve, ami a vonat közelettére tilosra váltanak át. Itt látok még egy viaduktszerűséget, ami készül. Itt mi lesz? Mi lesz látható? Létezőnövényekkel be lesz futtatva. Itt most kaptunk egy sárga jelzést. Azt jelenti, hogy a következő fény várhatóan vörös lesz. De előfordulható, hogy közben jelzőállítás történik. És hány percig tud, illetve hány órát tud egy ilyen vonat működni, illetve ezeket a vonatokat kik részére készítik? Kik használják ezeket a mozdonyokat, és mennyi ideig tud egy ilyen mozdony működni? Hát ez, hogy mennyi ideig, ez igazság szerint változó. Attól függ, hogy milyen a forgalom, meg hogy többen, kevesebben utaznak-e rajta. Itt most dupla sárga jelzést kaptunk, illetve nyílik a kiskapu, ez mit jelent a dupla jelzés? Hát a valóságban ez a 2 sárga fény azt jelenti, hogy 40 km-es sebességgel járhatunk be az állomásba, ugye itt ez arányosan értendő. Tehát itt a sárga fényhez viszonyított sebességgel, tehát az csökkentett sebességgel értendő. Köszönöm szépen, közben meg is érkeztünk az állomásra, és további jó vonatvezetést kívánunk. Köszönöm szépen. Oh, gee, oh, joy, the birds are singing, because why? Because I'm in love. Oh, gee, oh, joy, the bells are ringing, because why? Because I'm in love. And all the while I seem in a dream, I never was so happy. Hearts complain I'm insane, because heck's so sappy. Oh, gee, oh, joy, the birds are singing, because why? Because I'm in love. Yeah!